Annácska, hoppácska, diplomás lett az Annácska. Azt mondod, hogy becsüljem és tiszteljem a széletet, de ezért hozol világra most 10-12 gyermeket, de kérlek szépen kedvesen, most gondolkozz egy kicsit már, hogy hol tartasz és merre mész, hisz mögötted rég a határ. Vágyan állítom, hogy hiába szól az ember hozzád, ha én a módra gyűlsz, a dögres rommot öntesz füleid.